16 és fél esztendős lettem talán, mikor nekem menedék védét lett az apám. Bucát nem ismerve, így a magnóra áverve, ott hagytam én rögtön az apám. Megkérdezte ő tőlem, hogy mi a bajom, és én mondtam neki, hogy a bucát ki nem állhatom, de ő csak kinevetett arra, és mondta, hogy nekem nem magyaráz. Hat és fél esztendős lettem talán, mikor nekem menedék lett az apám. Bucát nem ismerve, így a maglóra ráverve, ott hagytam én rögtön az apám. Megkérdezte ő tőlem, hogy mi a bajom, és én mondtam neki, hogy a bucát ki nem állhatom, de ő csak kinevetett, maglójára hangot adott, s mondta, hogy nekem nem magyaráz. Kilenc óra nem túl sok idő, de ha már ne lehet hallgatsz hűsenő. Vánszorodva múlnak a percek, az idióta számok meg mennek. Reggel, mikor felébredtem, zúgott a fejem, a maneréktől rémálom lett az egész életem. A szédét tartott, végig jártam maneréket, mind kivágtam, nekem Isten nem fog menni már. A kezében újra itt apám, a kezében is ott van a sok manereszám. Betette és megszerettem, Denisába szerelmes lettem, a számjait kívül folyom át.